Szabó Bianca jelenleg a Pécsi Tudományegyetem bölcsészettudományi karának osztatlan angol, illetve biológia szakos hallgatója, aki egyetemi tanulmányai mellett karitatív tevékenységéről is mesél. Miért választottad a tanári hivatást? Alapvetően ez már így elég régóta bennem volt. Az anyukám is tanítónő, és ez így elég korán beigazolódott, hogy nekem valahogy erre megy az utam. Tehát vannak ilyen régi sztorik, hogy akkor így ilyen órákat tartottam általános iskolában, meg gimiben, meg ilyesmi, szóval eléggé így egyenes vonalú volt ez az út. Életemben borzasztóan humán beállítottságú voltam, de hogy annyira humán, hogy nem az idegen nyelvek sem igazán érdekeltek, tehát mindig ilyen magyar töri, masszívan töri. És akkor a gimnáziumban volt egy nagyon-nagyon nagy hatású biológia tanárnőm, akivel így karakterre, meg személyiségre azért eléggé egyformák voltunk, és nagyon-nagyon megragadott. Igazából egyetlen egy mondatával így megvett a biológia számára, tehát azt mondta, hogy a biológia az élettudománya, ami eléggé evidens, csak ő egy olyan kontextusban mondta ezt, és egy olyan életállapotban voltam én, amikor erre így fogékony voltam. Illetve német tagozatra jártam, előrehozott érettségiket tettem, és akkor így volt időm az angolra. És akkor, hogy hát ez a kettő így jól működhet együtt. Én az élménytártanodánál önkénteskedem, ugye ez kint található a gyárvárosban, és teljesen ilyen kötelező formalitásból indult ki a dolog, ugye tanárszakosként van ez a kötelező közösségi gyakorlat, ez az 50 órás, amit valamilyen gyermekekkel, fiatalokkal foglalkozó intézménnyel kell letölteni. Innen tetszett meg elég rugalmas volt a dolog, tehát nagyon sok különböző időpontban lehetett menni, és azért az én időbeosztásom meg hetem az alapból elég kaotikus, tehát ebben viszonylag jól beilleszthető volt ez a dolog. És az előző fél évben kezdtem, ugye akkor nyilván letelt ez az 50 óra, és akkor pedig maradtam, mert hogy annyira tetszett. Szerintem tanárként, tanárszakosként nagyon-nagyon sokat lehet ebből profitálni. Az alapfeladat igazából az, hogy gyerekeknek kell segíteni ugye a tanulásban, tehát főleg angolban szoktam nekik segíteni, illetve adott tárgyban, ami éppen van. Most múlt héten legutóbb például közösen írtunk verset, mert volt egy ilyen kreatív feladat az egyik órára. És akkor ezt követően ugye játszunk, illetve egyéb projektekben is részt szoktam venni, és ebben az előző fél évnek a végén kértek fel, hogy tartsak én is egy saját szervezésben egy műhelyet a gyerekeknek. Különböző ilyen munkacsoportokat csináltunk, a kisebbekkel inkább ilyen kreatív játékos feladatokat próbáltunk megalkotni, keresztrejtvényeket, amit beilleszthető egy újságba, a nagyobbakkal elkezdtünk különböző beszámolókat írni, illetve ilyen főként élménybeszámolókat, igen. A legnagyobbakkal pedig elkezdtünk interjúzni, ami tök jó volt, mert meg lehetett tanítani mindent, hogy milyennek a protokollja, hogyan készítjük el ezeket. És most ott tart a folyamat, hogy jelenleg a szerkesztési fázisnál tartunk, és hát szeretnénk ebből nyilván egy digitális verzióban egy olyan online újságot készíteni, amit mondjuk a tanoda a partnereinek, támogatóinak, önkénteseinek ki tud osztani, illetve egyáltalán a tanodának is szeretnénk, ha ez így megmaradna. Ez egy olyan közeg, amiben aztán tényleg meg lehet mutatni, vagy meg lehet próbálni azt, hogy amit itt tanulsz az egyetemen, az mennyire a működik terepen. Másrészt pedig amúgy hatalmas ilyen, nem tudom, ilyen boldogságreaktor ez az egész, tehát hogy rengeteg szeretetet kapsz. Illetve módszertanilag, akiktől én nagyon sokat tanulok, azok a mentorok, akik folyamatosan ott vannak a tanodában, illetve a régebb óta ott levő önkéntesek. Elsősorban rászoruló, mély szegénységben élő nagycsaládokból kerülnek ki azok a gyermekek, akiket az élménytártanodában foglalkoztatnak. Ezzel lehetőséget teremt az intézmény számukra is olyan élmények megtapasztalására, melyekre sokszor lehetőségük sem adódna. Így tehát a tanoda vezetője, valamint az összes önkéntes segítő szeretettel vár minden kisgyermeket, aki egy olyan közösség tagja szeretne lenni, ahol életre szóló barátságokat, illetve élményeket szerezhet. Szomszéd.